gyorsan egy dalt bemutatok, amit a fonóba. Jó, nagyon jó. És ide ülök. Segítsek? Nem? Nem, köszönöm. És megmutatom, hogy fontunk, és hogyha a kedves hölgy meg akarja próbálni, neki is megmutatom, hogy kell. She's going to show you how that thing works, and if you want, she'll show you. Oh, so she Picit meg grabs kell it. nyalazni. Oh, so she grabs it, and then it strings it. Ez így is. Itt én vergetem, és így sodródik össze. Most van egy nyújtat, itt szépen féltekerem. Így, And then she just keeps stretching. így. És csak ahogy tetszik nyalni, Igen, az úgy tapad össze. össze. Úgy tapad össze. Igen. That's how it sticks it. És kezdem a dalt. Jó. Hullókéi patoronyba 9-et ütött az óra. Az én kedves kis angyalom mégse jön el a fonóra. Vagy haragszik, vagy beteg, vagy talán nem is szeret. Így hát, kedves kis angyalom, nem lehetek én a tiéd. Így dalolgatom. Ó, nagyon szép volt. Abszolút.